Üdvözlöm Önöket, az Öböl Televízió híradója következik. Nézzük kiemelt híreinket először egy-egy mondatban. Védőnői szolgálat. Új épületben folytatódhat a szakszerű ellátás Litéren. Elballagtak és érettségiztek az Övegesben. 137 diák ballagott, 14-en tettek emelt szintű érettségit. Retro majális Almádiban. Ikarusz 55-ös autóbusz szállította az embereket. A litéri képviselőtestület döntése alapján az Előd utcában megvásárolt ingatlanon 38 millió forintos beruházás keretében kialakításra kerül egy 105 négyzetméter alapterületű épület. Ebben a védőnői tanácsadás működéséhez szükséges helyiségek kialakítására nyílik lehetőség. A védőnői ellátás fejlesztésének köszönhetően elvégezhetők az alapvető szűrővizsgálatok és az egészségügyi állapotfelmérések. Litér község önkormányzata külső szakértő bevonásával gondoskodott a jogszabályi előírásoknak megfelelő belső ellenőrzési rendszer kiépítéséről és működtetéséről. A belső ellenőrzés szabályszerűen a tervben meghatározott feladatait ellátva működött. A képviselőtestület döntött a Litér központjában található az önkormányzat tulajdonában lévő ingatlan értékesítéséről, melyre egyedüliként a Szőnyeg és társa tett ajánlatot. Az ingatlant az értékbecslést követően 6,5 millió forintért értékesíti az önkormányzat. Az épület jelenleg erősen leromlott állapotban van. A vállalkozás ígérete szerint hosszú távú üzleti elképzelése van az ingatlan hasznosítására, melyet felújítanak. A litéri képviselőtestület a bölcsődei bővítés után döntött úgy, hogy a védőnői szolgálat ellátására is ingatlant vásárol. Az épület szakszerű kialakítását az önkormányzat pályázati pénzből kívánja finanszírozni. Most ahhoz a lépéshez értünk, hogy a képviselőtestület a teljes költségvetését, a tervezett költségvetését ismerve döntött arról, hogy benyújtja a védőnői pályázatot a település operatív program keretére, Veszprém megyébe, és azt gondoljuk, hogy és bízunk benne, hiszen a védőnői feladatok ellátása van egy kötelező feladat ellátás, ami alapján 2018-tól el kell látni egy plusz szolgáltatást a védőnek, és jelen esetben a jelenlegi épületben ez a funkció már nem férne el, ezért terveztettük meg, és most a pályázatot nyújtjuk be a megvásárolt ingatlanunk területére. A település csapadék elvezetés hálózatának felújítására két részben pályázhat az önkormányzat. Az ősszel benyújtott 1,1 milliárdos keretösszeg után most a települési operatív program keretén belül újabb 500 millió forintig lehet pályázni. Ugye azt kell tudni, az első körben 1,1 milliárd lett meghirdetve, aminek a határideje már lezárult, a beadási határideje, és össze, ha minden igaz, akkor várhatóan még 500 millió lesz kiírva, és ennek az 500 milliós kerettel szeretnénk majd pályázni, úgyhogy lehetőleg azért a legfontosabb utcába, hiszen azért ez a keret az akkora, hogy ha sok település igény érkezik be, mind az első körösre, mind a második körös pályázatnál, akkor biztos vagyok benne, hogy több százmilliós csapadékeltésre hiába pályázna az önkormányzat, ezért lehetőleg a minimális tervet fogjuk elkészítetni. A tervek elkészítése után nyújtja be az önkormányzat a pályázatot, melyet egy utcára vonatkozóan készítettek el. 137 diák ballagott el múlt hétvégén a Fűzfői Öveges iskolából. Hétfőn magyarból, kedden pedig matekból érettségiztek. 14-en emelt szintű vizsgát választottak. A tanárok jól felkészültnek tartják a diákokat, remélik, hogy minél többen veszik ezt az akadályt. Kicsöngettek. Elballagtak a diákok az Öveges iskolából. Voltak, akik kissé meghatódva, mások jókedvűen rótták a köröket az iskola folyosóján, majd az udvaron. Színes lufik, ezer színben pompázó virágcsokrok a kézben. Közben énekelték a már jól ismert ballagási dalokat. Az idő is kegyes volt a végzős diákoknak. 137 tanuló mondott, ha nem is örökre, de búcsút az intézménynek. Ennyien ballagtak ugyanis. Mézes József, az iskola igazgatója, ünnepi beszédében biztatta a diákokat. Fontosnak tartja, hogy legyen mindig önbizalmuk, ismerjék meg a képességeiket. Legyenek nyitottak az új dolgokra, és ne féljenek a csalódástól, mert azt nem lehet elkerülni. Szerencsére önbizalomban nem szenvednek hiányt a végzős tanulók.
A kereskedelmi és marketing szakon végzett Kostási Petrának kellemes emlékei vannak az iskoláról, és tovább szeretne tanulni. Nagyon sok versenyen vehettünk részt a szakmai tanárunknak köszönhetően. Pannonon versenyeztünk nagyon sokat, kereskedelmi versenyen. Letehettünk egy európai szintű vizsgát is, két vizsgát, ugyebár egy A és B, LBCL A és B modult. És a suliban is nagyon sok versenyen vehettünk részt, minden kereskedelmire, versenyre igazából mehettünk, amire szerettünk volna, országos pénz- és számvitel versenyen, és igazából ezen a pályán szeretnék tovább tanulni a Pannon Egyetemen, pénz- és számvitelen. Az elektrotechnikus szakon tanuló Nagy Marcell még egy évet szeretne az iskolában maradni. Elmondása szerint sok szakmai tapasztalatot szerzett az elmúlt 4 évben. A szakmai képzésben is rengeteg segítséget kaptunk, nagyon jól felszerelt egy intézményről beszélünk. Itt a szakmai életben bármilyen kihívás előjön, mi arra bármire tudunk megoldást találni, hiszen bármilyen szituációra fel tudtak itt készíteni minket a tanárok. Ehhez nagyon nagy segítséget adott ugye a technikai felkészültség, és hát a tanárok jó munkája mindenképpen hozzátette ez a dologhoz, hogy mi sikeres szakmai életet tudjunk majd élni. Hétfőn magyar nyelv és irodalomból kezdődtek meg az érettségi vizsgák. Az öveges iskolában amúgy 14 tanuló emelt szintű szigorlatot tesz. Sokan úgy vélték, hogy a magyar érettségi nem volt túl nehéz. A legtöbb diák Tamási Áron novelláját elemezte. Az intézmény igazgatója fontosnak tartja, hogy a jövőben is megfelelő szakmai képzés folyjon náluk. A villamosipar az, amit mi nagyon-nagyon preferálunk, de a piac, illetve a szülők, a gyerekek igénye diktál, így informatikára kell a legnagyobb hangsúlyt fektetni. Ebből az idén egy osztálya több fog indulni, mint eddig indult, úgyhogy mindenképpen ez irányba kell törekedni, de mi nagyon szeretnénk, hogyha a villamosipar is a feltörekvő ágazatok között lenne. Az elhelyezkedési aránya nagyon-nagyon jó, és a környékbeli cégek keresik az iskolát. Itt már a duális képzésbe többen beléptek, a Denso és a Harman, a székesfehérvári cégek, velük szeretnénk együttműködni a továbbiakban is. Az általunk megkérdezett tanulók megfelelően felkészültek a matek érettségire, így semmiféle meglepetés nem érheti őket. Mit vársz a mai érettségitől, hiszen most ugye éppen a matek jön? Hát remélem nem lesz nehéz, mármint igen, nem lesz nehéz remélhetőleg. Mik a jövőbeni terveid, hova szeretné tovább tanulni? Hát elektrotechnikán vagyok most, és szeretnék tovább menni, mint villamosmérnök, Győrbe a Széchenyi István főiskolára vagy egyetemre. Aztán majd meglátom még, mert ugye még itt maradok 2 év technikumra. 7:30 gyülekeznek a tanulók az iskola előterében. Tábla jelzi, hogy egyelőre még nem lehet felmenni a lépcsőn. A tanárnő eligazítást tart. Függvénytáblázatot, számológépet lehet használni, a mobiltelefon viszont nem megengedett. Voltak, akik alaposan felkészültek. Sok nassolnivalót, üdítőt hoztak magukkal. Az érettségi természetesen folytatódik tovább. Szerdán történelemből, csütörtökön angolból, pénteken pedig németből kell vizsgát tenniük a diákoknak. Retro hangulatú majális tartottak Balatonalmádiban. Volt motorkiállítás, és volt egyszer egy utasellátó címmel pedig egy vándortárlat. Az érdeklődők megismerhették hazánk vasúti étkeztetés történelmét. Nagy népszerűségnek örvendett az is, hogy egy Icarus 55-ös autóbusz szállította az embereket a városban. Sok ember várakozott a buszra. Kivételesen nem helyi járat indult Balatonalmádiban. Kuriózumnak számított a rendezvény egyik legnagyobb attrakciója. Egy Icarus 55-ös autóbusz, amellyel sétabuszozni lehetett a városban. A jármű félórás turnusokban szállította az embereket. Kollégánknak is sikerült felszállnia. A régi motorok kiállítása is sok érdeklődőt vonzott. A Pannoniától kezdve az MZ-ig minden megtalálható volt. Én Balaton Fűzfői születésű vagyok, fiatal koromban ide jártam Almádiba, főleg nyaranta, ilyen típusú járművekkel nosztalgiázunk. Talán néhány évtizeddel ezelőtt ebben a parkolóban, ezelőtt az épület előtt ilyen motorkerékpárral jártak a És a motor mellé a sör és a vésző az edukál? Igen, természetesen, hát ugye most nem majd, de a motorokat letettük, akkor nyúlhatunk hozzá sörhöz, természetesen. Volt egyszer egy utasellátó címmel pedig vándorkiállítás nyílott, amely azt mutatta meg,
hogyan nézett ki egy utasellátó fülke, és milyen tárgyakat, evőeszközöket használtak az étkezőkocsiban. A tárlat különböző helyszíneken mutatja be hazánk vasútjának történelmét. Balaton-Almádi most először adott otthont a nívós kiállításnak. A jól ismert humorista Hofi Géza tervezése alapján pedig megtalálható volt egy alföldi porcelánkészlet is. Az utasellátás az utazással egyidős múltra tekint vissza, tudtuk meg a szervezőtől. A római kortól az újkorig az utazás és ellátás viszontagságait számtalan útikönyv és útleírás ismerteti. A honi utazás históriája is megíródott a kocsiposta alkonyáig, addig a vasúti utazáshoz kapcsolódó speciális utasellátás történetével csak kisebb tanulmányok foglalkoztak. Nehéz György évek óta gyűjtötte a kiállított tárgyakat. Maga a kiállítás tulajdonképpen azért jött létre, hogy az utasellátó múltjának, illetve a jelenkorának a történelmét bemutassuk. Itt egészen a kezdetektől, a megalakulástól 1948-tól láthatunk korabeli tárgyakat, étkészleteket, használati eszközöket egészen a jelenkorig, illetve az elődvállalat, a belga elődvállalatnak néhány dokumentációja, tárgyi emléke is itt megtalálható. A kiállítás május 16-áig tekinthető meg a Pannonia Kulturális Központ és Könyvtár előterében. De nem csak Almádiban, hanem Balatonfüzfőn is majár is osztak. Kirakodóvásár és színes, színpadi programok várták az érdeklődőt. A hagyományokhoz híven idén is összegyűltek április 30-án a Balaton partján a horgászok. A Balaton akaratjai baráti horgász találkozón katonák, honvédségi dolgozók, valamint Balaton akaratjáról és a környező településekről is érkeztek pecások. Reggel 8 és 12 óra között az egyéni, 14-től 18 óráig pedig csapatverseny zajlott. A 23 versenyző közül egyéniben Urbán József lett az első. Csapatversenyben idén a Cheers Team győzedelmeskedett. A két versenyszám között a gyerekek snecifogó versenyen mérték össze rátermettségüket. Itt az első helyen Varga Csanád végzett 69 hallal. Évadnyitó és családi nap. A sport iránt elkötelezett családok gyűltek össze április utolsó hétvégéjén az Angyal József Tenisz Egyesület pályáin. A kellemes időben már reggeltől 5 vegyes és 7 férfi páros mérte össze erejét. A megérdemelt jutalom pedig az együttlét öröme és az ízletes bográcsgulyás volt. Minden évben többször tartanak családi napot az Angyal József Tenisz Sport Egyesület tagjai. A fűzfői salakos pályán az évadnyitó rendezvényre is sokan jöttek el. Családok, gyermekekkel, unokákkal. A nyugdíjas korosztály is teljes erőbedobással küzdött a pályákon. Vegyes és férfi párosokban mérkőztek a pontokért a résztvevők. Az egyik sporttáskán kupák és évszámok. Rögtön megkérdeztük, ki lehet ez a bajnok alkat. Ezek a serlegek sajnos nem az enyémek. Ez a Roger Federernek a szuper tenisztáskája, és az összes nagy Grand Slam megnyert versenyeknek a kupái, az évszámai vannak rajt. A versenyben a győzelem mellett a mozgással töltött idő és a barátsága fontos. Idősebb korban kicsit nehézkesebb a mozgás, de a küzdőszellem még most is fiatalos. Ez az én koromban, ez már szükséges, ez a szórakozás, mert itt kellemesen érzi magát az ember, mozog is, üt is jókat, akkor az élvezetes, úgyhogy ez így nagyon jó. Sokan jöttek el családostól, hogy az év első teniszmérkőzésén megmozgassák izmaikat. Fiatalok és idősebbek egyaránt küzdöttek. Az idősebbek szerint nincs sajgó izom, csak kellemes időtöltés. Mindenki vérmérséklete szerint játszott a salakos pályán. Nagy nehezen 6-3-ra nyertünk, de ennek dupla értéke van, mert családon belül. Ez duplán családi mérkőzés, nem csak a klubon belül, hanem rokoni kapcsolatokon sokkal belül. Sokkal véremelőbb így a küzdelem. Persze, de hát viccből természetesen. De ez nagyon csodálatos, ez a klub és ez a lehetőség, ami itt van. A vegyes párosban a család jutalma egy ölelés. Mindeközben már készült a gulyás a bográcsban, háromféle húsból. Szorgos kezek pucolták és aprózták a burgonyát. Töreki Károly szervező most a segédszakács szerepét is felvállalta.
Azt gondolom, mindenkinek az érdekes, hogy játszom, mozogjon. Nem vélemenő a játék tulajdonképpen. Az idő az csodálatos, úgy néz ki. Szép napos időnk van, szél se fúj, úgyhogy gulyás is szépen földögél, úgyhogy minden rendben van szerintünk. Mire a mérkőzések befejeződtek, elkészült az étel. A versenyzők jutalma a finom gulyás, házi sütemények és természetesen balatoni bor. A kalóriákat pótolni kell, hogy a következő versenyekre is meglegyen az erőnlét. Breeze címmel fiatal egyetemisták alkotásaiból nyílt kiállítás a Vörösberényi Művelődési Házban. Az egyedülálló fák elbitangolnak, csak közösségben nőnek sudárrá. Ezt a gondolatot erősíti, hogy a kitárulkozó művészek egy csapatként tevékenykednek. Emelte ki Veszeli Lajos a tárlat megnyitón. A természetet, a mindennapok környezetét és elképzelt világokat láthattak a látogatók a falakon. A vörösberényi általános iskolások táncműsorral léptek fel a kiállítás megnyitón. Négy fiatal alkotónak. Egy közösség, akik barátok és alkotótársak. Okosak, előrelátóak, tudatosak és tehetségesek, mutatta be Veszeli Lajos festőművész a fiatal alkotókat. Véleménye szerint a tárlat egy jó példa arra, hogy igenis lehet a fiatalsággal kezdeni valamit. Mert igenis van még erő fiatalokban, és van még kezdeményezés bennünk, hogy ezt a fiatal társaságot valami módon helyzetbe hozni. Azt hiszem nem mindig az én dolgom ez, egy városba, de úgy látszik ez a feladat. Mostan színes tintákról álmodom, legszebb a sárga. Sok-sok levelet a tintával írnék egy kislánynak, akit szeretek. A kiállított képeken érződik a tudatosság és az átgondoltság. Mindenütt az egyéni látásmód tükröződik. A fiatal alkotók elsősorban nem kitárulkozásnak érzik a kiállítást. A hivatásuk mellett kerestek egy olyan rekreációs tevékenységet, mely által ki tudnak kapcsolódni a hétköznapok sodrából, a munka világából. Azt hiszem, hogy ez egyszerre érzés, tehát kell hozzá valami, ami az emberből fakad, esetleg vele születik, de tanulható is egyúttal. Tehát az ember igazából a látásmódját tudja csiszolni. Sokaktól hallottam, hogy igazából nincsen tehetségük a fotózáshoz, ők csak kattintanak, ez nem egészen így működik. Lehet tanulni kompozíciót, lehet tanulni látásmódot, úgyhogy mindenkit biztatnék arra, hogy próbálja ki. Egészen biztosan, hogy fejlődni fog, ha rászán egy kis időt, és kimegy, és ott lóg a nyakában a gép. Pap Péter, Baracskai András és Csetényi Norbert a fotózásban, Szabó Dávid pedig a számítógépes grafikák készítésében találták meg az alkotás örömét. A barátságon túl ez köti össze az alkotókat. Lássuk még egyszer a legfontosabbakat. Védőnői szolgálat. Új épületben folytatódhat a szakszerű ellátás litéren. Elballagtak és érettségiztek az Övegesben. 137 diák ballagot, 14-en tettek emelt szintű érettségit. Retro majális Almádiban. Ikarusz 55-ös autóbusz szállította az embereket. Ezek voltak a híreink. Most kistérségi magazinunk következik. Benne a Györgyi Dénes Általános Iskola első-második osztályosainak műsora, majd a Vörösberényi Általános Iskola gála műsorát láthatják. A gyógynövénytárban pedig a fitoterápia történetével ismerkedhetnek meg. Elérhetőségeink olvashatóak a képernyő alján. Írjanak, hívjanak minket bátran.
az interneten is megtalálnak minket. Weboldalunkon, videócsatornánkon, vagy akár a Facebookon is visszanézhetik híreinket, stúdióbeszélgetéseinket. Én mára köszönöm figyelmüket, friss híradóval pénteken jelentkezünk. A viszontlátásra!